Vigyázz! Hát akkor borsodnádas a szól a nóta az ifjabb Berki Sanyinak a születésnapjára, és küldené a Vili az egész családja, és a Horváth család küldik a nótát a legkedvesebb sógoroknak. Ezzel üzenik, hogy nagyon-nagyon szeretik Tamé Baktál és Anyikát. Most kérem az Isten, Azaz? tiszta igaz szívvel, gyógyítson meg engem, ne fájjon a szívem. Ne fájjon a szívem, ne fájjon örök. Azaz? Ne fájjon örökre. Akkor a Sanyinak speciál az ifjabbnak, a Berkinek. Fájni is fog, amíg élek, míg a szívem vérzik néked. A Vili mondja Tamé Baktál. Megtalálnak téged, meghalok én érted. Meghalok én érted. Elraboltad már a szív. Elraboltad a szívem. Egy szerencsés Anyikám. Arra kérlek téged, add nekem a szívem. Hoppá! Add nekem a szívem, add nekem örökre. Add nekem örökre. Ne fájjon a szív. Tamé Baktál. Ne fájjon a szívem. Hagyd tudja mindenki, szeretlek én téged. Szeretlek én téged, te vagy az életem. Akkor a Horváth család küldi a Sanyinak, a sógorának nagyon szeretik Tamé Baktál. Te vagy az életem, A legkedvesebb sógoroknak. te vagy a végzet. Legyen szerencsés. Te vagy a végzetem. Még mindig az ifjabb Berkinek, a Sanyinak speciál, a Vilitől Rákosi családjától és az egész Horváth családtól üzennek, hogy nagyon-nagyon El szeretik. kell várnom tőlem, Igaz szó? ne váljon el a nap az éjtől. Megtértő sincsen a levél nélkül. Sanyi mondja. Én vagy én sem vagyok. Állj a testvér Szasztó? nélkül. Jóvá teszek minden. Akkor a Sanyi mondja. Amit ellened vétettem én. Mert én is csak egy ember vagyok. Igaz szó? Én is kicsit hibázom. Azaz? Megígérem néked. A Vili mondja Tamé Baktál, én áldásról. Szasztó? Hogy nem megy